Akkor szeretettel köszöntök mindenkit, engem Kucsai Máriának hívnak, és az Országos Meteorológiai Szolgálatnál dolgozom, és műhold meteorológus vagyok, nem előrejelző, és igen, ez a legutolsó. Ezen egy állnak. A hó. Jó. Úgyhogy elnézést nem. Az vagyok hozzászokva, hogy így nyomogatom az egedet. Tehát meteorológiai műholdakról fogunk beszélni, főleg operatív meteorológiai műholdakról. Ezeknek egy egész rendszere van, tehát sok-sok meteorológiai műhold működik egyszerre, és ők biztosítják a globális lefedettséget. A modern meteorológia az már elképzelhetetlen tulajdonképpen ezek nélkül, a műholdak nélkül, ezek hát megfigyelési eszközök, és hogyha időjárást akarunk megfigyelni, előrejelezni, akkor az egész légkörről kell, hogy információink lehetnek, mert ugye az időjárás nem áll meg a határoknál, és nagyon hamar beérkezik a föld másik oldalán lévő hatás. Az európai műholdaknak van egy szervezete, amelyik működteti, ez az EUMETSAT, és Magyarország másfél éve teljes jogú tagja is. Ez a szervezet a tagországoknak az adatokat és a is nyújtja, és ezen kívül feldolgozott adatokat vagy feldolgozó szoftvereket is rendelkezésre bocsát. Nem mindegy, jó. Nekem mondom. Én szívesen megtartanám a hátamot. Mire az eleje? Így van. Ez következik? Igen. Jó, tehát kétfajta meteorológiai, tipikus operatív meteorológiai műhold pálya van. Az egyik a geoszinkron pálya, ami időben folytonos, vagy hát majdnem folytonos adatokat szolgáltat számunkra, és ez a leghasznosabb időjárás megfigyelés szempontjából. Mint ugye az ábrán is látszik, úgy kering a műholdal, hogy a Föld forog. A mostani geoszinkron műholdnak 12 csatornája van, és 15 percenként készít képet a teljes földtekéről, és a pótműhold pedig az európai területről 5 percenként tud kérni a következőt. És ezen kívül pedig napszinkron műholdakról is fogok valamennyit beszélni, ezek már sokkal közelebb vannak a Földhöz, viszont egy területről így csak ritkában érkezik. A következő legyen szíves. A napszinkron műhold az időjárás megfigyelésre így kevésbé alkalmas, főleg a poláris területeken szokták időjárás megfigyelésre használni a több poláris műholdat együtt, és különben pedig olyan hosszabb idő állandó folyamatok monitoringjára használjuk, mint a felső légköri jellemzők, vagy éghajlat felszíni jellemzők. Ami nagyon jó a poláris műholdakban, az az, hogy mivel közelebb vannak, olyan fajta méréseket is lehet róluk végezni, amit a geoszinkron műholdról nem lehet, és tipikusan emlegetjük az zondázásokat, amikor hőmérséklet, nedvesség profilokat, tehát függőleges eloszlást lehet belőle végrehajtani, és ez azért lehetséges, mert hogy keskenyebb sávokban lehet mérni, meg mikrohullámon is, mert hogy közelebb van, és a nyomvázó közmennyiségét is meg lehet határozni a segítségével, és legyen szíves a következő. Tehát ezt is a poláris műholdakról, hogy ugye ott látunk ilyen profilokat, őket vissza lehet állítani, sőt aktív műszer is van a mostani európai poláris műholdónál. A következőt legyen szíves. Tehát a műhold adatokból, tehát amiket az operatív meteorológiai műholdakról veszünk, részint lehet számolni
van, tehát úgy kell megjeleníteni a képeket, hogy nagyon gyorsan, áttekinthetően nagyon sok információt lehessen vizuálisan kinyerni a képekből. És legyen szíves a következőt, az, hogy ezt hogy csináljuk, ezek mögött általában komoly fizika van, tehát a több csatornát, vagy csatornák kombinációját kombináljuk az alapszínekben, és akkor kapunk például egy ilyen képet, ez kompozit kép, erre például az a jellemző, hogy ez itt, ahol világos kép a felhő, ott jégkristályok vannak a felhőnek a tetején, a fehéres felhőnél pedig víz van, tehát halmazállapot szerint, felhőnek halmazállapot szerint válogatja szétezéken a felhőket. Több fajta kompozit kép van, különböző célokra, és hát ez már átvezet minket az alkalmazási területeken, először a következőt. Ugye azt a felkérést kaptam, hogy az alkalmazási területekről beszéljen, és hát inkább csak szemelményeket tudok mutatni, vagy adni ennyi idő alatt, de hazai megvalósult, vagy hát legalábbis a közeljövőben megvalósuló alkalmazási területekről fog szólni, és leginkább az metodológián belüli alkalmazásokról. Menjünk tovább, legyen szíves. Tehát de felírtam, hogy no-casting. A no-casting azt jelenti, hogy az időjárásnak az analízise, és nagyon rövid távú párolás előrejelzése, és ide tartoznak a riasztások is. Tehát, erre a célra hát nézik az előrejelzők elsősorban a műhold képeket, ezeket az időben gyakori műhold képeket ilyen film alapjában. Itt már ugye eddig is beszéltem, hogy csinálunk belőle ilyen kompozit képeket. Ez a fajta, ez az felhő analízissel nagyon jó, mert halmazállapot szerint válik szét, ez jégfelhő, ez pedig vízfelhő, illetve a vastagság szerint ezek egészen vékony jégfelhők itt. A másik, amit pedig láttunk a filmen, ez légkördinamikai plusz információt ad a hozzáértő előrejelzőknek. Mind a kettő 24 órás, tehát mind a kettő csak infrasávokból van keverve, a látható sávokból ugye nyilván csak nappal lehet élvezhető filmet vagy képet csinálni, legyen szíves a következő. És tehát az előrejelző tudja nézni a képeket, és ezen kívül ilyen no-casting, tehát rövidtávú előrejelzés, időjárás analízis segítő számos légköri paramétereket számolunk a műhold képekből,